Nekem igazából a terhesség része volt a legnehezebb talán, mert hogy ez egy véletlen terhesség volt, és hát én nagyon sokat gondolkodtam, hogy megtartjam a kislányomat. Még nem is tudtam, akkor a kislány lesz. Szóval már az orvos szólt rám, hogy már ne gondolkodjak tovább, mert akkor, tehát hogyha mégis az abortusz mellett döntök, az már mindenkinek egy kínzás, beleértve az orvost is. Tehát amikor már akkora a magzat, akkor az már úgy nagyon-nagyon rossz. Hát meghallgattatta a szívhangot, és akkor nyilván már akkor is afelé hajlottam, hogy megtartom, de akkor utána voltam úgy, hogy jó, hát így már nem lehet. Pedig akkor még nem volt törvénybe iktatva, hogy ezt meg kell hallgattatni. Úgyhogy valóban az így hatott még inkább. Mert hogy az édesapával, vagy hát inkább biológiai apának szoktam nevezni, nem voltunk együtt, és akkor utána ment a küzdés, hogy együtt legyünk-e, nem, ő jóval idősebb nálam, és hát aztán végül úgy döntött, hogy igen, de hát rengeteg ilyen kínzás ment a terhesség alatt, és aztán Spanyolországba elutaztunk egy ilyen rövid kis nyaralásra, és én utána akartam neki kezdeni a felkészülésre, a szülés felkészítő tanfolyam, meg jóga, mindenfélére. De Spanyolországban az utolsó előtti nap miatt hazautaztunk volna, így elkezdett szivárogni a magzatvíz, és akkor én 2 napig imádkoztam, meg beszéltem a gyerekhez, hogy ne itt létszi, mert egy biztosításra kötöttünk, meg semmit, mert még volt hátra 2 hónap. Tehát, hogy még így teljesen nyugodtan az orvos is kiengedett. Én egyébként cukorbeteg vagyok, tehát hivatalosan veszélyeztetett terhes voltam, de mondta az orvos, meg minden rendben volt, hogy teljesen jó méretű volt a gyerek is, hogy nyugodtan menjünk ki, úgyhogy nyugodtan kimentünk, és akkor hazafele úgy, hogy a reptérről már bementünk a kórházba. Mert hogy felhívtam a nőgyógyászt, hogy most mit csináljak, ő egy magánnőgyógyász egyébként, és az volt a terv, hogy császár lesz, mert valószínűleg a cukor miatt ott már olyan problémák felléphetnek, hogy az a biztosabb, hogy császármetszés lesz, amit én nem akartam, de én úgy voltam, hogy jó legyen a gyerek, meg igazából semmi nem érdekelt, különösebben nem voltam olyan állapotban lelkileg emiatt, a párkapcsolati kis háttér miatt, hogy akkor én most itt ellene mondjak bármi dolgnak, amit én előre elterveztem még, nem tudom, 20 évesen, hogy én majd hogy akarok gyereket. Semmi nem arra vitt, amit én úgy kitaláltam korábban. És akkor mondta, hogy a koraszülött intenzívre menjünk, mert ott jó lesz. És akkor anyukám kijött, értünk a reptérre kocsival, és vitt be minket oda. Akkor ott megvizsgáltak rögtön, és mondták, hogy hát igen, hogy tényleg a magzatvíz ez már a fele kiürült, de hogy ez még úgy visszaszivároghat, de hogy kaptam akkor szteroid injekciót, meg ilyen bogyókat, amik elvileg megállítják ilyenkor a szülést, és akkor óránként megvizsgáltak, hogy mennyire tágultam ki, mennyire, de még semennyire, és volt nem tudom 11-kor egy orvos, aki megvizsgált, és mondta, hogy szerint ebből nem lesz semmi, csak szedjem a bogyókat, és arról volt szó, hogy de hogy akkor én 2 hónapot most még a szülésig bent töltök a kórházba, de mondtam, hogy nekem mindegy, igazából nyár volt már, és akkor ott feküdtem, akkor én már oda költöztem az apához, és akkor ő hozott be nekem cuccokat, hogy legyen ruhám mégiscsak bent a kórházban. És akkor ott feküdtem, ott sorra vitték el ilyen futószalagon a anyukákat mellettem, legtöbben ilyen terhességi toxémia, vagy milyen neve, azzal kerültek be, vagy ikrek voltak, és akkor koraszülés. Csak úgy feltűnt, hogy egyetlen egy nőt hallottam, hogy ordít, amikor szül, nyilván a fájások, de hogy az összes többi nem, és akkor így a vége fele esett le, hogy azért, mert mindenkit császároznak. De hál' Istennek ez a doktornő, akihez én kerültem, vagy aki aznap az ügyeletes volt, ő így el is mondtam, hogy ki az orvosom, mondta, hogy hát még az édesanyja is ismerte a nem tudom melyik kórházból, és mondtam, hogy hát ő azt mondta, hogy mivel cukorbeteg vagyok, ezért császár lesz, és akkor így hála Istennek így kinevetett, hogy nem. Mert hogy hát ez most egy kicsit intim lesz. Én kimentem a nővérpulthoz, amikor így rám jött a székletürítés ingere, hogy lehet-e, tehát hogy így ne nyomjak, mert ugye akkor az a szülést is beindít. Mondta, hogy mondták nekem a nővérek így, nem tudom, éjszaka 11-kor vagy fél 12-kor, hogy hát menjen persze, de ne nyomjon. Jó, hát az ember nem tudom ezt hogy oldja meg, de próbálkoztam. Viszont utána elkezdődtek a fájások. Hát most nem tudom, hogy emiatt-e, vagy amúgy is akart volna a gyermek jönni. Úgyhogy akkor egy idő után így átvittem saját magam a táskámat a szülőszobára, és akkor ott vártam, hogy nagyon vicces, mert szemben is, meg fölöttem is ott volt a Michelangelo-nak az ember teremtése
testvény, egy ilyen körülmények között szültem, néha bejött a nővér. Egyébként nagyon érdekes volt, mert meg előtte a koraszülött intenzívesek is lejöttek, és elmondták, hogy mi lesz, hogy lesz, és hogy hány százalék a túlélési esély ebben a hétben, mert ez a 31. hétnek a legvége volt. És nagyon érdekes, mert hát csupa nő vett körbe, tehát nem volt semmi férfi. Tehát a szülészorvos is nő volt, meg a nőgyógyász is nő volt, ugye a nővér is, aki egy fiatal lány volt, és a 2 koraszülöttes is. Mondjuk kicsit érdekesen, miközben én ott vajúttam, meg ordítottam, meg szültem, ők így a telefonjukat nyomkodva álltak a szekrénynél, így támasztottak, és akkor várták, mert az ő dolguk nyilván az volt, hogy a gyerekkel foglalkozzanak, amikor már kint van. És akkor hát egy pár óra alatt kint volt, de nyilván kisebb volt, tehát 32 hetesen még nem akkora a gyerek, mint 40 hetesen. Viszont mivel cukorbeteg vagyok, elég nagy baba volt, hál' Istennek. Igazából a megkönnyebbülést éreztem, és nem is szóltam senkinek, hogy jöjjön be, mert gondoltam, az apját nem hívom, mert én nem fogom az ő szenvedő fejét nézni, miközben én szenvedek, meg az anyámat se akartam behívni, hogy én miközben szülök is azzal legyek elfoglalva, hogy neki milyen nehéz, hogy én milyen nehéz helyzetben vagyok. Úgyhogy utána hívtam mindenkit. Egyetlen egy ilyen beszólás volt ebben a nagy girl power-ben, ott a szülőszobán, amikor már volt gátmetszés, és akkor azt összevarták. És mondtam, hogy hát az argentin apuka, nem tudom micsoda, meg mondtam, hogy hívják a gyereket, meg legyen ez is a második neve, mert ahhoz meg még az apja ragaszkodott megbeszélésünk alapján. És akkor mondták, hogy jó, hát akkor szépen visszavarjuk ennek az argentin fiatalembernek. De ennyi volt, hál' Istennek, semmi durvaság, semmi... Egyszer felkiáltottam szülés közben, hogy úristen, ez nem megy, de igazából ez csak egy ilyen költői felhajtulás volt. Nyilván gondoltam, hogy nem fogok megállni a szülésben, de akkor ott nagyon bepánikoltak az orvosok, és mindenki odaugrott hozzám, hogy nem, ilyet nem mondunk. Ezt sem magyarázhattam, hogy csak úgy mondtam igazából, nem gondoltam komolyan. Egyébként utána csak azt éreztem, meg se ölelhettem, meg ide se adták, mert ugye koraszülött volt, és vitték is rögtön vizsgálatra. De hát utána én örültem, hogy túl vagyok rajta, meg hát nyilván össze kellett szedni magam, mert akkor így rögtön felállítják az embert, nem tudom, hogy ez tényleg mennyire fontos. És mondta, hogy nem bírok, meg akkor ugye pisilni ki kell menni, azt figyelni kell, hogy sikerüljön pisilni. Először így felültem, és mondtam a nővérnek, hogy ez így nem, mondta, hogy de aztán látta, hogy így ellilultam, és akkor visszafektetett. És akkor egy óra múlva újra, akkor így nagy nehezen kimentem, és akkor pisilni is tudtam, és akkor ugye ez volt a halleluja. Utána vittek fel a szobába, ami egy ilyen 8 fős szoba volt, mert ugye nem erre készültünk, nem volt előre kifizetve semmi szoba, nem is itt szültem volna, hogyha rendesen szültem volna. Hát az anyám és a húgom jöttek be reggel 6-ra, akkortól lehetett jönni látogatni, de ugye senki nem mehetett be az intenzív osztályra, én meg mozdulni nem bírtam, és akkor ők azért odaadták a telefonjukat valamelyik nővérnek, hogy fotózzam már le a kislányomat. Én fotón láttam őt igazából először. Meg egy 2 nap után foghattam meg, az egy elég drámai pillanat volt akkor, az a néma bőgés, mert nyilván nem akartam ott zokogni, ott tele volt az egész kórterem babákkal, meg szülőkkel. Hál' Istennek egy kicsit kellett lélegeztetni a maszkkal, és akkor 5 nap után meg neki nem volt a súlya miatt baja, nem állt le a szíve, nem voltak ilyen csipogások, mert ott, hát én ott bennültem egész nap ott az intenzíven, amikor csak tehettem, és azért ott voltak kisbabák, akik nagyon rossz állapotban voltak. De minket 5 nap után kidobtak, mert hogy nem volt rossz állapotban a gyermek, csak még szopizni nem tudott, és ez volt az egyetlen egy probléma, és ezért kellett még 3 hétig bennmaradni máshol egy ilyen nem intenzív, de koraszülött osztályon. Oda átvittek minket ezzel a koraszülött mentőautóval, de hát nem ilyen villogóval, csak simán, akkor azért egy kicsit féltem. Meg akkor ugye fejni kellett a tejemet, mert a gyerek még nem tudott szopizni. Az, ami zavart, hogy koraszülött a gyerekem, vele lennék, és akkor közben intézni kell legyen tajkártyája, legyen adókártyája rögtön a gyereknek, meg rögtön személye, és hogy így a rendszer az így nem foglalkozik azzal, hogy
most itt veszély van, az apja nyilván semmit nem segített, meg nem is ért ezekhez a dolgokhoz. Tehát miközben én a gyerekemért aggódom, és próbálom összeszedni a testem, akkor közben kell intézni ezeket a csodálatos adminisztrációs dolgokat. Szóval ezek a hetek így zajlottak. Meg hát én otthon is kaptam az ívet a gyermek apjától, mert ő már így teljesen elborult addigra, így pszichésen. Semmiben nem vett részt, meg otthon is csak cseszegetett. Én voltam az egyetlen anyuka, aki minden nap tényleg a reggeltől estig, ameddig benn lehetett lenni, így benn voltam. Ott azon a másik koraszülött osztályon egyetlen egy dolog zavart, hogy tehát nem nagyon engedték, hogy szoptassunk, mert hogy a koraszülött babák még nem tudnak szoptatni, és ott abszolút az volt a preferált mód, hogy akkor lefeljük a tejünket, és azt adjuk cumis üvegből. És így, néha így kikönyörögtem, hogy hagyj próbáljam már meg megszoptatni a gyereket, hát gyakorolnia kell. Ráadásul még a szoptatási tanácsadó is ezt mondta, de nem is lehetett oda behívni szoptatási tanácsadót. Meg bejött egy kolléganőm, vagy barátnőm, aki meg ilyen hordozó tanácsadó, mert ő is ugye, hogy rögtön minél többet a gyerek. De tényleg én voltam, aki állandóan magamon tartottam a gyereket, hogy érjen a bőrömhöz, meg nem tudom, is érdekel, hogy ott az apukák is mászkálnak, tehát hogy tudtam ennyire rákoncentrálni, hogy most ez a fontos, és még a saját apját is kizárni, hogy így hogy viselkedik, meg nem kell, hogy kétszer jött belátogatni a 3 hét alatt, vagy 3-szor. De nem nagyon érdekelt a dolog. Akkor 3 hét után hazaengedték. Hála Istennek. Hát ugye itt is a szoptatás volt ez egyedüli probléma. És akkor hazamentünk ugye az apjához, és akkor ott 1,5 hét volt, amit ott így bírtam, és akkor utána felhívtam anyukámat, hogy na, erre nincs szükségem. Tehát, hogy ezt egyedül, mert mindent egyedül csináltam. Tehát jó, ha néha megfogta. És akkor így úgy voltam vele, hogy hát erre nincs szükségem, tehát hogy ezt egyedül is meg tudom csinálni, és közben nem érzem, hogy ki vagyok szolgáltatva itt másnak a lakásában, meg nem kell ezt elviselnem közben ezt a viselkedést. És akkor anyukám jött, értünk, és akkor vála voltunk 2 hetet, az is egy remek időszak volt, mert ugye ott is a konfliktusok így folyamatosak voltak, de akkor onnan kerestünk albérletet, és akkor 2 hét után viszont a saját albérletet. Hát borzasztóan voltam, mert még nem szakítottunk az apjával, és én még mindig reménykedtem, hogy most adok neki teret és időt, és akkor átgondolhatja az életét. Hát nyilván nem arra használta föl, hogy ő most átgondolja az életét. Mindegy. Szóval ott volt egy nagyon nehéz 1 hónap, de nem a kislányommal volt nehéz, hanem egyedül maradtam, és akkor el kéne kezdeni az életet egyedül egy gyerekkel, hogy kell, mint kell, de hál' Istennek így ösztönösen minden tök jó volt, tehát hogy teljesen el tudtam látni, meg minden cuki volt, és szerettem, soha nem volt bennem az, hogy ő most az életem tönkretevője, és egyáltalán most milyen rossz nekem. Hát a szülői támogatás az meg vegyes volt, mert apámban meg nagyobb volt a szorongás, hogy akkor miből fogok megélni tanárként. Most itt egyedül maradtam egy albérletben a gyerekemmel, az apja az úgy ki tudja, meg hogy mennyi pénzt fog fizetni egyáltalán, és akkor ő így írt nekem egy levelet, a saját apám. 4 kérdés volt rajta, és gyakorlatilag mindegyik azt jelenti, hogy én miből fogok megélni 2 év múlva, amikor már nem jön ugye a gyes, vagy a gyed, vagy a nem tudom melyik. És ezt sem nagyon hittem el, hogy most ez a legfontosabb, amikor én így pszichésen éppen nem tudom, hol járok, valahol, sehol a senki földjén, és örülök, hogy ellátom a gyerekemet. Hát egy jó fél év volt, mikor így nem úgy keltem föl, hogy kinyitottam a szemem, vagy legalábbis az agyam felébredt, és igen, én a gyerekét egyedül nevelő anya vagyok, amit így, ez egy ilyen, hát valószínűleg ilyen saját gyerekkoromból, ezt én így nem. Tehát, hogy valószínűleg azért is ragaszkodtam nagyon sokáig az apjához, mert hogy nekem ez így nem ment be, hogy egyedül neveljek gyereket. És akkor jött a Covid, pont akkor, ugye ez 2020, de nagyon érdekes, mert én ezt nagyon jól éltem meg, furcsa módon. Itt akkor is az volt, hogy 2 hétre hazaköltöztünk anyámhoz, de aztán annyira rossz volt ott, meg annyit veszekedtünk, hogy visszaköltöztünk az albérletbe. Akkor találtam ki, hogy akkor doktori, mert akkor már elkezdtem gondolkodni, hogy tényleg miből fogok megélni. Még a Covid előtt gyorsan el tudtam végezni egy masszázstanfolyamot, mert ez volt az egyik terv.
És akkor elkezdtem azt is csinálni, és akkor készültem a doktorira, és nagyon sokat olvastam, meg tanulmányokat, és hogy akkor kezdtem jobban lenni így a szakítás után, és akkor a kislányom is akkor kezdett így kislányosodni, így 9 hónaposan, meg már akkor így mocorgott ide-oda, nagyon sok növényt ültettem, és volt egy ilyen kis projektem, hogy rengeteg paradicsom, meg fűszernövény, meg paprika, meg minden, és nagyon napos lakás volt, és minden úgy nőtt, és így tök jó volt. Úgyhogy nekem a Covid az nem egy ilyen félelmetes bezárva maradok, mert hogy én amúgy is be voltam azért oda zárva, meg nem mentem el bulikázni a barátokkal. Tehát, hogy ilyen szempontból még jól is jött, hogy nem maradtam ki semmiből. Úgyhogy nagyon érdekes volt ez a 2020 tavasza, hogy én meg így akkor születtem, vagy kezdtem így újra születni. És akkor az meg így nagyon jó volt. És akkor úgy szép lassan elengedtem az apját is. Szóval addigra már tudtam ignorálni lelkileg őt. És amikor a kislányom körülbelül 1 éves lett, akkor költöztünk vissza a belvárosba, mert én ilyen nagyon belvárosi ember vagyok. És nekem nagyon kell ez a forgatag így szingli anyaként, hogy ne az legyen, hogy otthon ülök. Persze nem ez van, mert valami elképesztő sok mindent csinálok. Ennek több oka is van. De hogy az, hogy kilépek az utcára, és akkor ott vannak emberek, meg ott a világ, de nekem nagyon kellett ez a nyüzsi, hogy így visszatérni így a vérkeringésbe, mert különben nem tudom, felvágtam volna az ereimet, úgyhogy most egy tök jó helyen lakunk, egy csodálatos lakásban, úgyhogy hát így szép lassan. És akkor az a nyáron már én így tudtam randizni is, tehát hogy addigra annyira túl voltam már. De egyébként nagyon boldog vagyok az életemben, nagyon elégedett vagyok magammal, hogy 5 év alatt így honnan-hova jutottunk. Most lesz a szülinapja, hogy most már így elkezdtem azon gondolkodni, hogy mik történtek az elmúlt 5 évben, hogy így összerakni egy ilyen narratívába. Egyébként nagyon sok mindenkivel beszélgettem, így az óvoda anyukák, meg a bölcsöde anyukák, hogy hát azért van, aki azt mondja, hogy bár teljesen egyedülállóan nevelni, és egy kicsit se nézne be néha apuka a rendszerükbe, mert csak rontja a helyzetet. De olyan anyuka is volt, aki most lépett ki a bántalmazó házasságából. Tehát, hogy azért jó az a szám, hogy 200-300 ezer egyedülálló anya, és akkor ott vannak még, akik ugye látszatra, meg adat szempontjából ugye házasságban élő teljes családok, aztán azért szerintem azoknak a fele is ilyen megkérdőjelezhető, hogy ez mennyire egészséges család.